9 Pelsin. 78 lövés. 7 Pelsin, összesen 11 molotov koktél. 55 ember testi épségének veszélyeztetése. 6 ember halt meg, köztük egy 5 éves gyermek. 1916 tétel bűnjelet foglaltak le, köztük egy egysövű és két kétsövű sörétes, valamint egy kétsövű golyós puskát is. Akkor mi is azt hittük először, hogy villácsoltunk be. Aztán utána én is hívtam a rendőröket, nekem is azt mondták, hogy hát kik lőnek. Hát valami honnan tudja miért azt, hogy kik lőnek? Hát lőnek! De akkor még azt hallhatták a telefonban, mert akkor még lőttek. Így meghaltott cigányok, büdös cigányok, ezt kiabáltak. Nem lett volna nekik szabad. Pedig mikor be lett megtiltva a gárdista ruha? Hallgassál csak így. Ha mi, mint cigányok, ne így mondom, összefognánk, vagy 10 vagy 20 emberek, és átmennénk, csak ennyit mondok, egy másik faluba. Megállnánk ott végig kocsival, és senkit nem engednénk elmenni. Fogadom, hogy állítom, hogy mind a börtönbe kötnénk ki. Ezek közül ki jutott a börtönbe? Meg tudják mutatni? Senki. Nem tudják megmutatni. Nem mi mentünk oda provokálni. Hallgassá már! Aznap, amikor történt az ügy, az út végig le volt zárva 3 kilométeres távolságban mindenfelé. Ott végig rendőrök álltak. Akkor hogy mondhatják, hogy nem gárdisták voltak? Látták! A rendőrök is tudják, hogy gárdisták voltak. Hát akkor most meghazudolják a rendőrséget is? Most leírom a főbb náci támadások elhárításának módozatait. És ez tényleg nem elég, hogy szaporodnak, mint a nyulak, élnek a nemzet testén, csinálják a gyerekeket üptre, minden is. Azért vegyél. Vegyél helyettem. És akkor még ő szidja a magyart, és még ő nem becsüli. Hát az, hogy Szabáni, hát ezt a magyarnak köszönheti. Hát ezt az álszent kérdést itt. Milyen pecsenye van? Hát ez egyáltalán nem igaz. Mondom, hogy nem, ez nem... Látszólag céltalanul és ok nélkül lövöldöztek a Pest megyei Galga Györköt. Egyelőre annyi biztos, a fegyveres incidens ugyanabban a főként romák által lakott utcában történt, ahonnan a közelmúltban a magyar gárda segített kiköltöztetni egy magyar családot. Zsidó, Bérec, Zsidó Bérenc, öcs, a cigány, ahol élet, egy sor, tűz, egy sor, cigány, egy sor, tűz. Zsidó Bérenc, ahol élet,